ezeket a gránátokat fogjuk felhasználni, és a final boss-t csak gránáttal öljük meg. Addig dobálom, hogy megdöglik. Meg sem fog mozdulni. Stealth attack. Alias seggező. Tudtuk, hogy jönni fog Simon B, de ennyi. Jövő héten lesz a putest amúgy. Szerintem már tudom az időpontot, csak azért nem akarom mondani, mert bármi történhet. De szerintem a jövő hét elején lesz. Jó. Az ad mi? Össze-vissza mondtam a nevüket, srácok? Meg lehet. Bocsi, előfordul az ilyesmi velem. Zavarba jövök. Most nem tudom, ez bónusz rész, vagy mi a tököm? Szerintem ez egy bónusz rész. Mindjárt megnézzük. Elnézést kérek, a kavar volt. Ne haragudjatok. Sominóra gondoltam, vagyis az ő kérdésére válaszoltam. Elnézést. Off Passinov, köszi szépen a fél évet GG az ezüstbecshez. Fekete Bence, örülök neki, hogy tetszik a ver. Még mindig. Ja, várj, nem minden. Ez még mindig nem a Solstice, ez a Steelrising. Ez az... Ott van egy leugró. De furcsán néz ki az ott. Még lejjebb. Nem ezzel kellett volna támadni. Most már mindegy, később állnak. Megint annyi warrior spiritünk van, mint az állat, ami tök jó. Lehet, hogy az a kút nem is leugró, hanem felugró. Ez eszünkbe se jutott, mert most lejjebb jöttem. Látlak! Látlak! Ottan van! A rohadt köcsögje! Veged van akkor is! Na gyere le! Gyere le, megpöröglek! Ez a pulykatek! Még egyszer! Felhívta a rádiótelefonon a kollégáit. Spamel! Spamel a geci, spamel! Ez van. Kellett neked a plafonon lógni. Csak. Ez lesz a kút, srácok. Aha. Jól gondoltuk. Tehát a kút felugró, nem leugró. És most nyitva a shortcut. Igen. Ez az. Mi ez a glory hole?
Ez egy fúrókezű Edward. Ilyen nem volt még. Ő is tudja a balta pörgetést, de neki nem cölöbb keze van, hanem fúrókeze. Látjátok, ez a... Nem is baltát forgat, hanem csákányt ő. Fel is kút, le is kút. Szép. Szép volt. Ez az. Ez az út itt végig, amin most jöttünk, srácok. Ez egy titkos lejárat volt. De nincs hozzá kulcsunk. Úgyhogy most felmegyünk arra, amerre menni kell. De nézzük a pozitív oldalát, kinyitottuk a shortcutokat, tehát amikor majd ide kell jönnünk, akkor rövidebb lesz az út. Hogy a büdös kurva élet bassza meg. Hol vagyok? Hey! Ja, igen, nem. Várj, de... Hello! Tisztelt! És itt a bonfire. Hát ez van. Bocsi, srácok! Kissé megzavarodtam. De nagy gond nincs. A közönség mexikói hullámozik? Oké. Az okát nem tudom, de köszi. Spontán. Értem. Köszi. BC Hungary. Köszi szépen neked is 21 hónapot. Véged van, cölöp. Van valaki más is? Nyugalom. Bassza meg. Bassza meg. Meguntam, jó. Egy milliméter kellett, hogy elérjen ez a fa. Jó. A Revolutionary Spirit. Ez egy emlék? Yes, egy emlék. Ez Sanson, ez egy új ember. We're not grave diggers, Elefant. Oh, I understand. The task you have been given does not please you. Perhaps you do not find it worthy of your high qualifications. Indeed. My family has been dedicated to serving the kingdom for over a century,
and you cannot ignore what it has cost us. I refuse to fall that low. Very well. As you wish. Since this is the case, you will have a more prestigious assignment starting today. Was there anything else? What about my assistants? Will they come with me? Unfortunately not, mon ami. Mon ami. But I promise you that they will never complain about their fate again. Persze, Sikolaj, fogunk is velük együtt dolgozni. Érdekes. Kaptam egy e-mailt az OTP-től, Balázs. Kedvezményes hiteleket ajánlanak. Oh yeah! Holnap reggel, mikor eljövök, égve hagyom a villanyt. Otthon? Faszom se kapcsolja le, bazd meg. Azt hittem veszelek kenyeret. Azért annyira nem. Vigyázni kell az ilyen elevated helyeken, srácok, mint például ez a lejtő, nagyon-nagyon fura harcolni ebben a Souls játékban is, és más Souls játékban is. Mielőtt még felmegyünk oda, még megnézzük, hogy itt mi újság. Ez melyik lábaddal csináltad? De... Aha, ott kell majd ugrálgatnunk a Bastille oldalában. A börtön... Nem. Szállni, köszi a 7 hónapot. Basz meg. És ez egy... Gyere ki onnan. Én ott nem harcolok veled. Sparta! Amikor erre elnéztem, azt láttam. Az mi? Nektek nem úgy nézett ki, mint valami felvehető? Furcsa az a... Igen, úgy tükröződik. Ez egy termikus zseb, ami visszaveri a Vénusz fényét. Frost Resistance és egy Module Key. Hülye, úgy szét tudom a potionokkel meg mindennel Frost Resistance-elni magam, hogy gyakorlatilag szerintem nem tudnak lefagyasztani soha. Hál' Istennek, ezek már könnyen mennek, ezek az enemik. Mondjuk. Ott van egy másik dagidög, ide nem kellett volna tudjak felugrani. Mondd, hogy háttalál. Hát persze, pű! Gyere, kurva kemény vagy, gyere! Lefagyasztjuk. Áó!
Kivégezve. Nice. Botix, köszi a 40 hónapot. Primitive Raccoon, köszi a feliratkozást. Ó, bazd meg, és ott maradt valami. Mi az ott? Petrification Grenade. A Petrification az a villám itt, ugye? Ebben a gameben. A stun? Az nem az immobilization? Simán, hogy hülye vagyok, nem tudom. Oh, wow! Itt vagyunk. A Bastille-ban. Akkor itt lesz bent a Bastille-ban. Persze, nem valami emberi nyelven beszél. Új. Light, heavy, sturdy iron key. Az nyitja ezt? Igen. Most kell lenyúlnunk a gunpowdert. A Bastille-ból? Bocs. Ez nagy spirit. Basz meg. Mit nézte ez a holdat, baszod? Hét méter. Itt van. On the orders of the General Staff, the gunpowder from Marsangi will be stored in the old underground gunpowder depot. Underground gunpowder depot? Az, ahol voltunk és nem tudtunk tovább menni? Key to the gunpowder room. Fuck! Akkor most oda vissza kell mennünk, vagy a Bastille-ban szexeljünk tovább, szerintetek, srácok? Ez fontos info, hogy ne menjek tovább, nehogy beakadjon valami. Mert ez ilyen point of no return. Most menjek ki innen a Bastille-ból? Várjatok, ott egy bonfire. Azt mi megvárjuk. Szerintem is vissza kéne menni. Menjünk vissza, jó. Lesznek enemik, de annyi baj legyen. Hát 20-as a max agility, úgyhogy arra nem adok többet. Zsír. De elértük a max agility-t, amilyen a buildünk, úgyhogy ez jó dolog. Na milyen buildet van te? Mondd meg! Akkor visszamegyek, srácok, visszamegyek. Egészen idáig kell visszajönni egyébként, ha annyira nem vészes. Mert amúgy valahol ott az tehát itt van valahol a cucc. Itt visszább a falba kell bemenni. Szóval annyira nem para szerintem. Ott van a bejárata.
Csak ugye mi már kinyitottuk itt a shortcutokat, srácok. Szóval kinyitottuk a shortcutokat. Hagyjál! És kinyitottuk a shortcutokat. Mert itt a kút, emlékeztek? És itt is vagyunk, ahol lennünk kell. Ez az itt. Dönteni lehet, hogy mit csinálunk vele? Addig tippeket... Nem tippeket. Mit csináljunk a gunpowderrel, hogy jó legyen nekünk? Requiem Malé. Ez is egy puskafajta, Requiem. Pusztítsuk el, vagy vigyük vissza? Lafayette-tel végeztünk, igen. Én elárasztanám, hogy ne árthasson senkinek többé. Pusztítsuk el, Vessen. Jó, na, és akkor jön a keresztkérdés. Melyik a Vessen? A use, vagy a do nothing? A use a Vessen? Use. Hallgatok rátok. Igen, elárasztottuk. Ja, ez volt az elárasztó, azért... Aha, igen. Jó, látott már elég pusztulást ez a város. Nem kell többet lásson. Ez az álláspontunk. Úgyhogy use lett. Köszi, srácok, a tippeket. Cukiel volt. Na és akkor megyek is vissza a Bastille-ba. Nem is volt nagy kitérő. Puff! Azért mondom, hogy én is azért kérdeztem, hogy megéri-e visszajönni, mert nem volt egy nagy valami. Ezek mellett is elfutunk. És itt is vagyunk, srácok. Még leülök ide? Köszi Garatfrék a giftet. Botix, még egyszer köszi. Jó. Cells. Block. És akkor most már ugye csak a main mission van, igen. Szuper.
Hile. Öcsém, azért nem kis időre ment el a staminám. Grid! Ja, de grid. Itt nézem, mondom, a posture vagy az élet, a posture vagy az élet, az élet. Hol vagy, poch? Gyere ide, mert pofárugla... Ja, megölte. Berúgható a fal. Várjatok egy picit. Nem, jó az. Várjatok. Petrification grenade. Ebből 20 darab van, ezt berakom a jég helyett, bármi is lesz. Gyere! Ferküzdelem lesz. Heavy. Light. Light touch. Az meg nem jó a timing. Most jó. Guarded key. Guarded? Boreasville. Ehhez kellett a kulcs. Várjátok egy picit. Most lett fegyverünk új. Azt mondja, hogy lett nekünk Boreasville-ünk, ami egy heavy weapon. Olyan, mint az óra, csak ice. Van egy, egy jégsebzést tud magába szedni, teszt. Tehát ugye, ilyenek ezek a heavy wheel-ek. Már próbáltuk ezeket, és a special ez. Bazd meg! Ok. A másik új fegyver, az pedig a Requiem mellett, ami egy puska, ami baszósebzéses. Oké. Köszi. Volt egy új modulunk, azt hiszem. Jó. Jó. Ha heavy buildünk lenne, érdekes lenne az a fegyver. Say no to respect. Oké, felfelé van a menet. Nézzük, van-e itt balra shortcut, vagy bármi érdekesség. Ez egy emlék? Egy emlék. Emlék! Ami megint az új karakterrel van, ami az a kérdés, hogy eddig ez a második, amit találtunk az új karakterrel, és minden emberhez 3 van. A harmadikat ott hagytam, vagy még ezután jön? Nem akarok visszamenni, mami! Az viszont messze lesz. Gépadrész, köszi 30 hónapot. As promised, I have interceded on your behalf. The king has named you gouverneur de la Bastille. Do you realize what an honor this is? Put an end to this sinister farce, Monsieur le Comte. Order your machines to unhand me at once. Igen, jól emlékeztek, ki kell szabadítani Vakanszont innen. Listen to my voice, mon ami. A lánynak az apját, aki Aegisben van, és a gépek alkotóját. Oda nézzél, bazd meg. A részhosszú bagoly golyójával babonázza meg a szemét. Hú. Jó. Clay pipe. Ezért kell mindent megnézni, mert ezek nélkül, memorik nélkül nem tudjuk kiszabadítani az embert, és az azt jelenti, hogy ha megint memory van,
akkor megint lesz egy titán. És ez a csávó itt lesz dobozban. Bazd meg, ezek jól elbújtak. Haj, bajá! Hajá! Persze! Azt, hogyha előre vagdalsz, akkor miért hátul baszol meg? That's what she said. True, Fireface Hungary. Ó. Basz! Ez a Janicsár belőtt az ajtón. Improved Explosive Grenade. Ó, de nézzetek csak! Nem akarom, mami! Én félek, nem akarom. Szerintetek? Ez sokat ér. Ez a visszafelétől félek én nagyon most. Anyám, ott van magasság, bassza meg. Onnan jöttünk lentről. Nem! Merre? Merre? Most innen merre? Srácok, merre? Hol van itt ugró? Mit kell csinálni? Ne lője megint. Simán ugorjak be? Igen. Hála az égnek. De beszartam. Itt nézem, ez hova a picsába kell ugrani, megint doboz. M. László official, köszi a cheert. Jó főzést. Lavoisier, Katali! Végre HP baszó! 1000 éve nem volt ilyen. Azon viszont van már egy grappling hookozó. Áó. Flame grenade. Itt be. Amúgy miért van ezen grappling hookozó? Jaj, látom, arról a lenti szarról. Nem érdekel, mi van a hordókba. Szarom le. Szóval reménykedem benne, hogy az emléket még megtaláljuk. Le Arsenal and Workshops. Na, itt lesz a minigán, bazd meg. Tuti. Itt lesz a minigán és a rakétavető egymás mellett. A rakétavetőn Uzi kulcstartó lesz. Oda nézzél a titkos genyóba. Itt a rakétavető. Francba. Shit.
Jailers Quarters. Cells. Csak ez a másik oldal. Itt akkor lesz shortcut, nem? Szerintem lesz a bonfire-höz. Ez egy nagy aréna, srácok itt. Nagyon dobálja itt ezt a Frost Resistant Wild, és ez szerintem egy shortcut itt. Viszont az nagy baj, hogyha jön a boss, mert akkor azt jelenti, hogy hiányzik egy emlékünk. Megad? Nézzük meg pontosan, hol vagyunk most. Igen, itt a bon. Az életcucc az eleve kell. Azt ne felejtsem el. Nincs elég a szintlépéshez, mert mennyi kell az meg? Ott voltam el, Mori? Csak nem vettem észre? Még kevés kéne, bassza meg. Burett. És itt van. Végre 5, jó. Ott volt. Már is megnézem. Valahol itt hagytam a memorit, pont az ablak mellett. Az vezet a boss fighthoz. Megnézem már is. Ha itt hagytam a memorit, az kurva nagy mák. Egy másodperc, srácok, csak nehogy itt hagyjam, megkeresem. Jail's Quarters. Ó! Ez az ajtó nyitható. Bossz meg! Nincs baj. Revolutionary Spirit. Azt tudjátok, miért király Revolutionary Spirit? Mert azzal meg lesz a szintlépés. Ojojojojojojojoj! Bazd meg, egy betörhető fal mögé rakta. Egy betörhető fal mögé rakta. Na ez a szopó. These cruel laws are the doing of the tyrants who rule us. They are the chains they have always used to oppress the human race. And that, mes amis, is why the death penalty must be abolished. Well said. Well said. Jó, Tin Flask. Az a lényeg, hogy megvan. És akkor most már mehetünk a boss fightba, csak előtte leülünk, megesszük a Revolutionary Spiritet, szintet lépünk, adunk a Powerre, mert az ad damage-et a kardjainknak. Igaz, hogy az urkapiszkának nem ad damage-et, de a kardjainknak igen. És szerintem boss fightban is azt használjuk, mert ott van a több damage, és akkor megyünk. Nincs rakétavető, nincs, pedig jó lett volna. Hol máshol lett volna, nem a Bastille-ban. Mondom, megesszük a Revolutionary Spiritet, te Péniszberg, aki én. Clay Pipe és Tin Flask volt az. Rendben. Éppen tudok. Igen, és akkor látjátok, hát ez egyet ad a damage-re. Egyetlen egyet. Akkor mi adjuk HP-ra? Vagy staminára? Health plusz 8. Endurance plusz 5. Hát sok értelme nincs, nem? Akkor adjuk a damage-re. Bassza meg magát. Egy damage is damage. Múlhat rajta a boss fight. Let's go. Grande cur.
Jó nagy udvar ez. Bassza meg. Kezdődik. Animáció. Ez egy befagyott görkoris guillotine? Ez egy guillotine, igaz? Mert pont kivégzésekről volt szó. Úgy néz ki, mint egy guillotine lenne. Jól néz ki egyébként. Ha valakinek kérdés lett volna, hogy igen, executioner, hogy miért a frost resistance lófaszokat nyomta, akkor én meg átváltok tüzes bombára. Haha! Ne szar kurva anyád! Haha! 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 Most megkapod! Megfagytam. Bazd meg egy ütésből. Meggyújtjuk megint. First try-ra játszunk, azért erőltetem. Bazdek, pont range-en belül voltam. Heavy. Jó. Meggyújtjuk. Nem, megpróbáljuk meggyújtani. Áó. Nesze. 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 Meggyulladt. Lerúgtam. Meg volt a tüzes rugás. Áó. Bassza meg. A tűz nagyon hatásos ellene. Onlyre megyünk. Gyere, guillotine genyó! Bele kéne szorítani megint a lábába, és utána megpörgőzni. Petrification-t mindjárt leteszteljük. Nem hat rá? Most! Kapta! Wow! Azt a beszorult! Most! Yes! Balfasz! Bocs. Kapta a genyó. Na és ha látjátok, Sansont azért tudjuk kivenni a ládából, mert mindhárom emléket megszereztük tőle, ami ott tartja a purgatóriumba. Listen to me, Basson. Listen to me, basszó! What do you mean? Nem tudom, hogy most jön a negyedik képesség. Én azt hittem a Kentaurnál is, hogy jön, de nem jött. Ott nem emlékszem, mit kaptunk. Cela Sophie. Who are you, monsieur? Who am I? Hendrix. Jimi Hendrix. Charles-Henri Sanson, executor of court rulings. Ki? The executioner of Paris. The executioner? Oh no, not anymore. That death factory. We had to lead the horde of the tortured victims there and hand them over to killers who are far more efficient and skilled than us. When I tried to give up my position, the king and the count offered me a new role. Úgy eldír. At the Bastille. An easy job. And I fell into their trap. Oh. But now that I think about it, they must be the ones who sent you. They want my head. Nyugodtság van. Rambling. I am Aegis, their worst enemy. Come to rescue Monsieur de Vaucanson. Ja tényleg, még Vaucanson itt van. His Majesty's honored guest. The man for whom our good king reserves his most ruthless treatment. No one deserves to be punished like that. Bizony. Here, take this key. Charles-Henri Sanson. Ő a kivégző, az executioner. Történelmi alak ő is. 16. Lajos. Ő végezte ki? Végezte ki? Cell key. Go to Monsieur de Vaucanson's prison cell. Mindjárt, csak még a bossnál van valami.
Endurance module. Endurance? Harmincat ad az Endurance-hez? Nagyon érdekes. És majd a másikra cserélem. De hosszú lett ez az Endurance. Aztán 30-et ad az Endurance, ez 6 szintet kellene lépjek ahhoz, hogy annyit adjak hozzá. Az úgy Norbert. Hungaródunk, köszi az 59 hónapot. Nagyon köszönjük. Dungeon. Aha, ott van egy ilyen cucc. Mindjárt megnézem, hogy tudok modulszintet lépni, hogy van-e hozzá elég cókmókunk. De ez is level 3-as, a slot C. Igen, ez level 3, ez meg level 1. Akkor ezt kell level 2-re fejleszteni, és akkor visszaadom a HP-mat. Ide betesszük a Critical Repair modult, és ezt fogjuk fejleszteni, ha felveszek még egy kulcsot, és berakjuk a HP-t a helyére. Mert a stamina fontosabb, mint a HP. Na nézzük. Itt lesz Vokonson. Nem, nincs valami jó állapotban. Monsieur. That was Athénaïs, mon enfant. Neki szánta a legrútabb sorsot a király. Oh mon Dieu. They did it. They did it. They've turned my sweet daughter into a cold machine. It's all right. Stay calm. Well, Ludia, what has Cagliostro told you? Has he sent you to put me Azt hiszi, hogy azért jött, hogy megölje. No. I'm going to get you out of here. Let me help you. There's no point. I'm burning with fever, and I'm already short of breath. Death lurks around every corner in this prison. I couldn't escape it. I'm not long for this world. No, you can't. Outside, your automats are slaughtering men, women, and children. What you have done, monsieur, only you can undo. What I have done, the miracles I performed, the wonders I gave to this kingdom, it was nothing but vanity. Huh. I closed my eyes to it for so long. Mesmer, Cagliostro, souls snatched from their eternal rest like water from a well. I should have set fire to the workshop. I should have melted my creations. Szegény nincs jól. It's not too late to stop the massacre. I don't have the strength. You must... Speak, monsieur. Say something, enfant. You must stop them. The king and his loathsome henchman, Cagliostro, the master of the machines. He gives them their orders. He must... Cagliostrót kell megöljük, de ezt eddig is tudtuk róla. Amit most Vakanson elmondott. Akkor ő most itt meghal? Igen, mert azt hitte először, hogy Aegisben úgy van benne a lánya, mint ahogy a bosszokban benne vannak az emberek, hogy gonosz. Father. No, no, my pauvre enfant. I am not your father. No more than you are Athénaïs. You're but the vessel that contains what is left of her broken soul. Akkor ő, igen, érdekes hasonlat volt. I don't want to die without hope. In the name of what is left of her in you. In the name of her love for you. I beg you to free her
from the purgatory our enemies have confined her to. I will grant your wish, monsieur. Do you realize what that means? Are you ready to make that sacrifice? The ultimate sacrifice. Igen, akkor úgymond Aegisnek meg kell szűnnie létezni ahhoz, hogy felszabadítsa. My fille. I shall never see her darling face again. Mekkora szívás, bazd meg. Petite. You must set her free. Bring her back into the light. The light. Monsieur. Monsieur. Ajaj. Igen, ez gond. Return to the convent. Vissza kell térjük a konventbe. Ez pedig egy vakanszon emlék? No! Papa! Have you lost your mind? Bon sang, my daughter, will you never listen? This machine belongs to the king now, Ulisavi. There's nothing I can do about it. Did he also order you to torture her? Tehát Ludiát... The king wants me to make some improvements. And you obey him just like that? Aha! Tehát nem véletlenül került oda, hanem a király megparancsolta, hogy Ludián, a táncoson, a dancerön végezzen el néhány változtatást, és úgy adja a királynőnek. Értem. Embroidered handkerchief. Hány journal entrynk van Vokansontól eddig? 6/7. Farewell, pretty dancer. Itt adták oda. Good. Jó. És akkor ez lesz most a kiút a Bastille-ból. Igen, ez egy különösen szomorú és tragikus pillanat volt, egyet tudok érteni veletek. Ez egy part, és akkor a Use this boat to reach the Seine. As soon as I am on dry land, I shall return to the Cordelier convent. I'm sure they are waiting for me with bated breath. és akkor a hajóval jutunk vissza Luxemburgba, és itt megint lesz kocsi. Állat. Citoyen, I come bearing sad tidings. Monsieur de Vaucanson has passed away. I was present for his last breath in his cell at the Bastille. Justiciel. Requiescat in pace. Mon Dieu. Pepe, köszi a 13 hónapot. Renox, köszi neked is. Neo Hunter, köszi a 69 hónapot, haver. Nagyon kösz. Eugène. Ce pauvre Eugène. I cannot suffer such a horrible injustice. Was he at least able to tell you something before he passed away? No, nothing. How unfortunate. We are lost. Must we resign ourselves to this disastrous turn of events? Igen, Simon B, No, abszolút. General. Nekem is tetszik, hogy ilyen szerves része a történelem, a történetnek. Vaucanson made me make a promise that I swore to keep. Now I have no other choice than to risk everything. What are you thinking, Aegis? I'm thinking of making my way to Versailles. Eh bien, you should know that I also plan to go there. You don't even think about Tehát akkor most megyünk Versailles-ba. What have we got to lose? Our lives? At this point, you must admit that they're not worth much. I agree with the Marquis's resolution. We must take into account everything that Aegis has done to foil the King's plans. The time has come for us to put ourselves at her service. Not so fast, mon ami. Let's not rush into anything. You'd have to be mad to want to be part of the battle to come. Those who agree to take part in this strike will Gondolom not Versailles az take már így a final area until lesz. Aegis has cleared the way. As for you, madame,
I do not know what new arrangements have been made since my last visit to the Queen, but I found the area around the Last North Wing to Archangel? be particularly Köszi, empty. Here is where you should launch the attack. If fortune is in my favor, I shall be waiting for you at the Petit Trianon with something to help you make your way through the gardens. As for us, once the automats have been defeated, we will enter the palace to seize the king and the count. Is that your plan, Monsieur le Marquis? It is, monsieur. We are about to take the small step that separates audacity from madness. Are you ready to take it, madame? Citoyen, I cannot Bizony, escape Jenny. my obligations. Közvetlenül üstök mellett It is in van. my very nature to honor them. I kept the promise I made to the Queen to find Monsieur de Vaucanson. I am now bound by the oath I swore before my creator. If I go to Versailles, it is in the hope of rescuing Athenais. I think also of all that remains to be done in Paris. And what's more, you demand my help to make you masters of the king. It is a heavy burden that we place on your shoulders. But once again, we must leave it up to you. Take your time, Aegis. Majd egyedül megoldják. Aegisnak igaza van. Teljesen. Ready for action when the time comes. Doki, köszi a 61 hónapot. Örülök, hogy tetszik. Enter the Royal Domain. Checkmate. Oké, és Matt, csak közben még beszélnünk kell a Mirabeauval elmondani, mi történt a Zanyjával. Citoyen Mirabeau. Unfortunately, Ez volt az egyik mellékküldetés. Go on, Aegis. There is no need to spare me. Őt találtuk meg, és ő az, akit meggyilkoltak. Indeed. The Countess is no longer of this world. Yes, yes. It was to be feared. I knew she was lost a long time ago. The poor woman. At last she has been delivered from the madness that drove her into the gutter. It gets worse. Worse, you say? Your mother did not die of poverty. She was killed. Murdered? No. No. My father. The rabid dog made good on his threat. May he roast in the fires of hell for all eternity. As for you, Bishop, do you finally understand the man's true nature? How much longer will you protect this demon? Igen, mert ugye az apját, ugye valószínűleg Mr. Papnak meggyónta a bűnét a faterja, csak ugye ezt nem akarja elmondani neki, mert ugye tiltja az eskü. Ez már egy korábbi probléma volt köztük. Please, monsieur, let us not get carried away. Out of respect for your grief, and given the extraordinary circumstances, I consent to enlighten you. No. I am listening, Monseigneur. I admit that your father is an unusual person, inhabited by an anger whose source is undetermined. Csak elmondja a körülményekre való tekintettel. Your sister and your poor mother for all of his misfortunes. I stayed by his bedside an entire night. I preached about mercy and the example of our Lord Jesus Christ. Szóval a fiát hibáztatta mindenért? That must have gone over well. Do not mock me, Monsieur de Mirabeau. At dawn, I finally got Monsieur le Marquis to see the error of his ways. Before God, he extended forgiveness to all those he had previously condemned. However, he did not give up his plans for revenge. The fate reserved for my mother is proof of this. In fact, monsieur, he did. He even gave me a leather wallet containing, in his words, the instrument of your punishment. He asked me to dispose of it. Unfortunately, your mother's fate was already sealed. Orders had been given. There was nothing. Fasz, de megbocsájtást nyert. De jó, milyen jó fej. I'm Daddy, köszi a 35 hónapot. Racked with sobs. My heart breaks to hear it. What was in the wallet? I don't know, monsieur. I did not open it. In that case, I ask you to give it to me now. I cannot, monsieur. When I was captured, Cagliostrónál van a pénztárca. A francba, utálom, amikor egy játék ezt csinálja. Most mi van a pénztárcában? It contains my father's sentences for his children. Me, of course, but also my sister, the Marquise de Cabri. You must find it at all costs.
Szóval ez egy mellékküldetés lesz, tehát nem lesz elég Cagliostrót megölni. Somewhere known only to him. De még meg kell találjuk ezt a bőrpénztárcát is. Yes, that is my sister Louise's title. Fortune favors you today. It so happens that I already have this wallet. It was in a secret workshop by the Tuileries, where the Count conducts his Megtaláltuk ezt a pénztárcát, ahol a Death Tree volt. What does it contain? 2 envelopes addressed to the Lieutenant General de Police. One of them had this letter in it. Tényleg, bazd meg, ahol a Death Tree volt, ott volt mellette a workshop. Let's see. Amikor Cagliostrót üldöztük. He gave orders to have my sister locked up in a convent. His unique variety of fatherly love is unmistakable. What was in the second envelope? It is empty. Empty? Mon Dieu. You don't have to be a genius to guess that it contained a similar document. This time concerning myself. If the envelope was empty, it means that this letter has already been delivered to its recipient. By Cagliostro, no doubt. The monster must have felt a perverse Fasza. Tök érdekes, hogy összefutottak ezek a mellékküldetés szálak is. Aegis, you must retrieve this letter at all costs. If the Lieutenant General attaches a seal and gives it to his underlings at the Châtelet... Igen, vissza kell szereznünk, mielőtt még foganatosítják a parancsot. Right by the fortress. He's a dutiful man and prides himself on never... Szerintem vissza kellett volna menni érte, igen, hogyha nem vettük volna fel, mert máskor is volt már olyan, hogy egy párbeszéd félbeszakadt, mert nem volt meg a cucc. Retrieve the letter, de nem tudom, a többi utolsó szót nem tudok kimondani. Igen. Megpróbálni meg tudtam volna. Jó, és akkor gondolom itt még eláruljuk a puskapor sorsát.